Kis sámán szentel, nagy sámán nem kell. Semmi más, csak 4G, és kezdődhet a csézés. Kis sámán a Mansion pályán terrorista, és a száján látszik, hogy elég nagy, mikor kezébe kerül a 4-6, a 4-6. Régi már, de még mindig jó a csé, nem kell, hogy mással játszunk, öcsém. Régi már, de még mindig jó a csé, nem kell, hogy mással játszunk, öcsém. Szenterrel és nagy sámánnal még nem játszottam egy pályával sem velük, de majd a 4-8-at a kezemben leshetik. A 4-8-at, a 4-8-at, a 4-8-at, a 4-8-at. Régi már, de még mindig jó a csé, nem kell, hogy mással játszunk, öcsém. Régi már, de még mindig jó a csé, nem kell, hogy mással játszunk, öcsém. Okay, let's go. Kis sámán a Mansion pályán terrorista, és a száján látszik, hogy elég nagy, mikor kezébe kerül a 4-6, a 4-6. Szenterrel és nagy sámánnal még nem játszottam egy pályával sem velük, de majd a 4-8-at a kezemben leshetik. A 4-8-at, a 4-8-at, a 4-8-at, a 4-8-at. Régi már, de még mindig jó a csé, nem kell, hogy mással játszunk, öcsém. Régi már, de még mindig jó a csé, nem kell, hogy mással játszunk, öcsém. Régi már, de még mindig jó a csé, nem kell, hogy mással játszunk, öcsém. Régi már, de még mindig jó a csé, nem kell, hogy mással játszunk, öcsém.